Pisztolyod van, zseblámpád van, hogy mit csinálsz vele, az már rajtad múlik. Igen. Én láttad, mikre voltam képes. Azért jó, ezt nem várom el, ezt a teljesítményt. Az kapta, az nem kellett. Jó, hogy te így elnyomod előre a dolgokat, te olyan profi, hogy nem kellett? Who was writing this poem? Me? No. Mivel kell amúgy dodge-olni, csak mit tudjam. Ezzel. Jó. Ez így, eléggé úgy tűnik, hogy arra kell menni. Ott jobb oldalt van valami a falon. Az vers volt. Ja. Ami egyáltalán nem vers, nem tudom. Egy versecske. Ebbe úgy tűz, hogy belecélzol, és odaállsz, ahol a fekete pont van. Stepping to the murder site, I'd felt it, hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act. Like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something that soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Mennyire költő ilyen beszél Alex Casey Something is. you'd managed to forget. Marking you. Taking you for a ride. Making you crazier. Gyűjtető skill point. Közepébe kell belecélozni. Jobbra van az asztalon. 2. Legyen. Jöjjön még. Amúgy innen nincs térkép. A metró. De. Ez volt az, amit én ott hagytam. Ja. Akkor nem is hagytam ott, Most hanem itt így volt. kéne visszavenni, nem? Szerint? A street level. De várj, nem a murder site-ra kell menni? Ott az be van karikázva. A Collapse Tunnel-en mentünk át a Murder Site-ra. Ja, és akkor odaírt. Aha, jó. És akkor most ki? Most az az objektív, hogy menjünk a Parliament Towerbe. Akkor Towerbe. street level, és ott meg kell keresni, gondolom, az épületet. Ja, ez a legvalószínűbb. Akkor itt ez balra van. The station had changed. I was closer now. I'm a writer. I write. Writing is the key. Art is the key to find my way out of the dark place. I can't forget this. Don't you fucking forget this. I'm in the dark place. I'm outside time and space. Outside reality. But this is real. A nightmare dimension. An ocean of darkness. Remember, its dark energy can make art come true. Make dreams and nightmares come true. Yes, I can use this. I need to use this. Hungry, monstrous things out there, plotting to stop me, to devour me, become me. Oh no. Igen, amúgy egyre összeszedetlenebbek ezek a megnyilvánulások Ellentől. És ugye, amikor kijött, akkor eléggé meg volt zavarodva. És így most észlelhetően egyre zavarosabb. Tower. Our home in New York. Ott telibe szembe. Was I really this close Szerintem to viheted home? ezt is, és akkor 4 lesz nála. Going up to our apartment? Would I be home? Or was this just an echo of the Én real helyetben thing? egyébként sietnék. Így, most. Even then, the murder site had brought me one step closer to escape. Szaporáznám a lépteimet a torony felé. The Dark Place. Pár helyre föl van írva. Jelzésképpen. Menj közelebb. What a writer.
Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her... Lehet. Writer. Maybe he was a victim. The cult, Akkor using most his words. készül utánunk nyomoz. Or Egyre maybe inkább he úgy was the tűnik. monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, De nem she knew az things. itteni It utánunk, was there in her hanem art a for all to see. bezárt A utánunk. cry for help. Nyomoz, Darkness szerintem. she'd witnessed. And that Mert itt put már her in halott danger. igazából. Was Alice here? In the story? Ugye az ő revója van nálunk. Az ő zseblámpájával együtt. 10-es nyom meg. Kb. Nyomogasd végig az összeset. Menj is zene. Hoppá, egy gonosz arcú. Akkor Alice. Haunting. Jó? Alice's photo equipment. Set to go off when the door opens. Be volt állítva, hogy fényképezzen őket. Leave me alone! Alice! Alice! Hello, asszony, megjöttem. Alice. Oké. Ne ezt This vállal. is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? Tudod, mit csinálni? Fix a szekrényben van. Hát hol máshol lenne? Az előbb még itt volt, most meg sehol. Vagy ágy alatt. Elbújt? De miért bújt el előlünk? Hát 13 évig sehol se voltam. És megijedt egy szőrös szakállas férfitől? Aki csak úgy bevágta magát az otthonunkba? De ez ugyanaz az otthon This is egyébként? the door to my study. Tehát, hogyha most ez ugyanaz, akkor itt mögötted van egy... This symbol wasn't here kapcsoló. before. Ez nem egészen ugyanaz. Alice's video camera. Lehet, Egy ez videó. volt a Memory card tripodon. inside. A murder színen. Volt egy állvány. És ez lenne az? Lehet, hogy bekattant a csaj, ezt minket keresett a kultisztákkal. Az nagyon, ez nagyon komoly következtetés. Mit akart? Kell vele valami. Memóriakártya szerintem. Look up point of the dark place. Minket keres, szerintem. Ja. Én is úgy láttam, de szerintem csak megvilágítódott. Spatula csillog. Memóriakártya kell. Alice szobájába. Nem, itt lesz benni. Szárva. És itt sincs. Itt sincs amúgy. Csak a lift van. Hogy ezek a lakások nagyon furák, hogy közvetlen a lakásban nyílik a lift. Ja, az elég ilyen létezik egyáltalán? Aha. Amerikában egy csomó olyan van. Hát de az milyen már, akkor bárki bejöhet. Ezek az amerikaiak hülyék. Bár lehet amúgy, hogy kulcsos a lift. Azt oda visz a lift, ahova szól a kulcsod. Szóval
Az asztalon nincs valami? De van valami az asztalon. Ó, part 1. Pont az, amit Part keresünk. 1. What was Alice working on? Kis home movie. Jaj, ne! Ez most lehet, hogy cenzorálva lesz, ami ezen a videókamerán lesz. Igen. Ez az igazi színész. Ja. Ennyire durva, hogy mindenki egy igazi színész. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference Ez most was that Alex azután van, worked hogy with money. eltűntünk. He brought me work És when he Alice could. kimászott. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Igen, ugye úgy kezdődött az első játék, hogy That's life, fotót right? készített rólunk. We loved each other. Tulajdonképpen egy ilyen házi újságíró volt Then Igen. nálunk. Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. És ugye Ellen ilyen alkotói válságba került, és azért mentek a tóhoz. Ja. És most arról beszél. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. Ugyanazt hiszi rólunk, mint amit mi hiszünk róla. Easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Akkor kezdett volna el újra írni. Alan was back, 6 éve. Aha. haunting me. Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. Ő is látja őket. My nightmares caught on film. And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so Akkor lehet, much hogy darker jól than they láttam, ever knew. hogy ezek az árnyak, ezek Ellenek, és azt suttogják, hogy Ellen vég. I'm calling this exhibit the dark place. Néha egy-egy pillanatra ugye így megvillantak, és úgy néztek ki, mintha Ellen lenne. Scratch was terrorizing her. Why? Scratch. De ki a Scratch? Az ő doppelgangerje, akiről beszéltek? Hogy, Az a kultisták úgy hívták, Mr. Scratch vagy valami ilyesmi. mert firkál. Ja. Most meg kibújtál a szekrényből? Itt sokkal sötétebb van, mint az előbben, de ne fussál be így, baszki. Hello? Szekrény? Nincs szekrény. Eliszt hallottuk itt az előbb, ugye? Ja, mert lebaszta a tányérját. Drága kaja, mit evett?
Akkor onnan vannak ezek a fotók, hogy lefotózta a szörnyeket. Igen. És akkor a szörnyek mi vagyunk igazából. Ja. Most kinyitva van ez? Innen jöttünk. Mi a misszió most? Alice kell megtalálni. Nice. Itt a másik asztalon mi volt? Ezen. Video multiple? Azt jelenteni? On screens multiple. Mi van, oda mész a izéhoz? Hát, Itt oda tudsz menni, nem? mi? A filmhez közvetlenül, a falhoz. Ja, igen. Beleugrik. Nem ugrunk sehova. Mint hogyha... Igen, mint... Szerintem az összes szörny, akire lelövünk, azok az árnyszörnyek, az minden. Ilyen pillanatra, amikor flashelnek, én azt láttam, hogy olyan, mint I Iron. sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story it brought me here brought me nowhere. Loop me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. But there was no one here writing. Magát a könyvbe, de a valós énje meg meghalt már. És se csak a Dark Place tartja életben, nem? Így a másolat. És azért ilyen kontraszt a feje, mert fejlődött. Öngyilkos lett. Tessék. Szerintem ez most már nem derül ki a mai nap. Szerintem itt végzünk ezzel. Azt a rohadt élet, azért ez most egy eléggé nagy cliffhanger itt. Ja. Chaptereket nem feliratozza, de ez volt a 5. chapter. Ja. Öpüljek. Epizód. Az előzőben epizódok voltak. Igen. Jó, tehát Ellen, szerint a te teóriát szerint Ellen fejbe lőtte magát, de előtte még beleírta magát a saját könyvébe. Hogy kijusson. És a könyvébe megírta, hogy megtalálja a saját holttestét. Tehát tulajdonképpen nem halott. Hát... Én nem tudom. De most így ugyanoda visszakerült tulajdonképpen a Dark Place-be. Ja. Jelenleg ez a szituáció. De most ő csak úgy van. Az ilyen key project, vagy hogy mondta, hogy projektolta magát. Igen. Akkor ez lehet, hogy nem a valós énje. Aki ott van most a szobában, Aha. aki látja az igazi halott tényét. Ja, ez csak a sztoribeli énje. Szerintem amúgy az volt a terv, hogy beleírja magát a sztoriba, az az énje kijut, ezt az énjét lelövi, de nem jól sült el, és visszakerült a Dark Place-be. Mert a Dark Place, a sötétség átírta úgy a könyvet, hogy ne sikerüljön kijutnia, és most megint ott van. Vagy azt csinálta, hogy írt egy fék saját magát, akit fejbe lövetett, és az igazit meg elküldte, hogy kijusson, de törölte az emlékeit, hogy azt higgye a sötétség, hogy az egy kamu. Amúgy simán lehet. Az a baj, annyi minden lehet, és amúgy a játék nem mondja el, Igen. hogy mi van. És az előző végén sem mondta el, hogy mi van. Igen. De az viszont már fix, hogy az előző végén jól értelmeztük azt, és Alice, ő kijutott, és minket keresett egészen mostanáig. Ja. És most ő valószínűleg abban a házban van? Szerinted a szekrényben? Szerintem a szekrénybe, hát szerintem csak odafutott.
Mert ahogy berontottunk, dobta a kajáját is, elnémult. Igen. Úgyhogy szerintem ott a szekrényben lesz, amikor majd engedik nyitni. Na jó, akkor ez mindenképpen ennyi volt. Hát holnap folytatjuk akkor. Na, hello! Már pörög is a következő chapter, ami a 6. epizód, és 6. Hát nem tudom. Hányadik ez? Te kezdted. Te, én. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Akkor 8. lesz. Nem, ez már túl sok. Az már túl sok. Akkor mit tudom én, majd megszámolom, azt majd oda lesz írva. Amúgy se írja ki a izékat, az epizódokat ez valamiért, pedig tök fasza lenne For the kiírni. past 13 years, you've been trapped in a nightmare dimension called the Dark Place. Kijutottunk. It's like New York, but it's not. Az előzőnek az volt a vége, It hogy can be most reached jött from az the bottom örvény, of és a átkerültünk lake, ide, but és it's not really under the ez most már And folyamatos. after all this time, you've Egybeért managed a to get két szál. out. Yeah, yeah. But so has your evil doppelganger, Mr. Scratch, or is it the Dark Presence? Lehet, hogy egy kicsit duplán lehetett hallani, de ezt majd kivágom akkor. He's Scratch when he looks like me, but he can change into this other form. And Scratch, the Dark Presence, wants to rewrite the world in his own image. Which would be in your image, as he looks just like you. And turn the world into a fucking nightmare. During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. You got out of the Dark Place by writing a novel, the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over people, Yeah. making them crazy, bringing the Dark Place to Bright Falls. Yes, fiction coming in contact with the dark place can change reality. The story is coming true, soaking into everything like darkness when night falls. But last time This will be back in 2010. yes, last time it didn't happen all at once. The story came true bit by bit as it unfolded. And that dark presence was still bound to the lake. I stopped it before it got the ending it wanted. Before it broke free. Based on that, there's still time. Which brings us to your magical light switch. The clicker. Magical doesn't quite cover it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. If I can get the clicker, I can send him back to the dark place, make all this shit go away. Jó, egyébként nagyon jól összefoglalták most, hogy mi volt eddig a történet. Look, Konkrétan akkor kb. Az, amire mi gondoltunk. my memory Egész is jól összeáll. full of holes, and I'm not sure how much I can trust. It's like Becsukódtatok? I forgot Hogy most a lett dream. kinyitva? Mert amúgy az ajtót csak úgy lehet becsukni, mint GTA-ba, baszki. Mr. Wake. Alan. We've seen our share of batshit crazy in the past 24 hours. What I want to know is, why am I? Why are we written into the story? I think I saw you. Or a vision of you in the dark place. I think you helped me reach out and escape somehow. With that in the story, Scratch would have edited it to get to you. To hurt you. We are all in danger. Na, azt mondta, hogy tudok beszélgetni Ellennel. Have you ever heard of the cult of the tree? Ez a Cult of the Tree. In the habit of wearing Erre most deer kíváncsi vagyok, hogy mit masks, tudunk performing róla. murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness, possibly inspired by a horror story written by a certain author. Ring any bells? The cult. Yes. Na, Ellen mit tud a kultra? Yes. A They have the szektáról? clicker. Náluk van a clicker. Ez... És ennyi?
ennyi az információ, amit így, ja, amúgy náluk van a clicker, az egyetlen dolog, amire így mindenkinek szüksége van. If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? Yes. How are you so certain they even have the clicker? They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused. Nekem eddig úgy If I'm tűnik, gonna hogy ők act on this Scratchnek information, dolgoznak. you need to be honest with me. És akkor Of course. Is he confused? Or is he hiding something? ugye az elején beszéltük, hogy egy csomó leirat volt a Ellenről, meg hogy mint hogyha istenítették volna ez a kultusz. Mint hogyha istenítették volna Ellent. És hát nem kultusz, mert ez tök más jelent, hanem szekta. Na mindegy, mint hogyha istenítették volna Ellent. De akkor nem Ellent, hanem Scratched, a doppelgangerjét, a másik énjét, a gonosz énjét Ellennek. Igen. Azt istenítik. Profiling, Wake. Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now? A cloud of wrath wears my face. The dark place in your place. Scratching out my body of work. Scratch is here. In Washington. He's Washingtonban van. hunting Wake. És Ellent keresi. Akkor azért mondogatják az árnyemberek, hogy Ellen Wake. Mert őt keresi. Wake said the cult has the clicker. How does he know? The writer is the reader. The next chapter. The next chapter. The next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words. Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Ellen eldugott lapokat a könyvéből. Scratch looks just like Wake. Igen, Scratch az konkrétan úgy néz ki, mint Ellen. Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising. Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Mondjuk ehhez annyira nem kellett így, nem tudom, ezt a meditációs formát fölvenni, hogy erre rájöjjünk, hogy Wake meg Scratch között van összefüggés. Egy kapcsolat. Hát azért ilyen darabos Végnek az emlékei, mert nem akarja, hogy a Scratch is tudja a dolgokat. Tehát direkt. Lehet. Tényleg lehet, hogy van benne valami, hogy itt Ellen direkt szabotálja saját magát is a lelőtt ényével. Igen. Hogy Scratch is azt higgye, hogy ez így megtörtént. Okay, Mr. Wake. I know you have more pages of the manuscript on you. You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming. You're not the only one trying to solve this. This is our job. Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them. Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. Micsoda? Micsoda? Raffinált ez a vég. Van egy, de még mindig csak egy darab weapon upgrade-et tudtunk összeszedni. Szerinted milyen hosszú ez a játék amúgy? Mármint, hogy lassan a felénél vagyunk, és egy darab weapon upgrade-ünk van. A negyedénél. Nem? Tegnap azt Ja, beszéltük, hogy igen. még kellett Aha. ott már, hogy félúton legyünk. Aha, ja igen. Ez meg fog történni szerinted? Ja. És mi ez itt a bal oldalon? Ezt valahova föl lehet tenni, nem? Wake just gave us a lot of information. But this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult. De hogy a fenébe került ki
Ellen kezeiből ez a clicker? Hát csak ő van ott, nem? Most a Dark Side-on? Vagy ki amikor ki jött belőle a rossz énje, akkor az így elveszett tőle? Lehet. Arról szól ez a leírat, hogy megtaláljuk a clickert, ha jól értem. Valamilyen utánfutón, vagy utánfutóban. Ugye Ellen szerint a szektásoknál van a clicker. Ez akkor ide tartozik. The cult of the tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all this. Jó. Milyen trailer? It's all on the page. Trailer The park, clicker, nem? the cult. Trailer park. Okay, I'll head to Valami. Watery and find this trailer. És akkor Casey, you stay here and keep an eye on Mr. lakókocsi. Wake. Got it. No, you need me there. No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel. Casey nagyon begyépesödött. Én nem ilyennek képzeltem el az előző rész alapján. Azt hittem, hogy ő egy frankó belevaló detektív. Ó, innentől akárhogy válthatunk Ellen és Saga között. Hogyha oda bemegyünk, azt írta a játék. Úgy nem tudom, hogy ez miért van ott bal oldalt, ez a papír most. Azt mondja, hogy itt, hogyha oda megyünk valamilyen vödörhöz, akkor át tudunk menni Ellennek a valóságába. Ugyanígy van itt egy shoebox, szerintem akkor a Ellen meg izé között is tudjuk az itemeket pakolni, Ellen meg Saga között is. És most oda kell mennünk a trailerhez, ha minden igaz. De nem tudom, hogy miért van ott most ez a papír. Erről ennyit. You About wrote these these pages. pages in the dark place. So why are we finding them here? I think I wrote them up. I remember writing an endless amount of pages, but when this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. That's all Biztos, for hogy now, Mr. ugyanaz történik. Thank you for your cooperation. Ugyanaz történik, mint az első részben. Hogy abba a világba kerülnek bele a lapok, amelyik világot éppen Ellen írja. Igen. De ezt nem tudjuk, hogy miért. Illetve azt se tudjuk. Ebbe igaza van amúgy. That's not how this works. Tudna You're a segíteni. civilian, and we don't do ride-alongs. And Van egy sajran nyomozni lehet, Ellennel meg összerakni a történetet. Aha. I'll be sure to add that to the list. Na jó, el kell mennünk akkor a trailer parkba, ha jól értem. Mit csinál Jason Statham a pultba? Okay. Past favorite Deerfest floats. Go. A yarn puppet monstrosity. The stuff moose. Ez a Dilly ház? No, thank you. Those beady dead marble eyes still give me nightmares. Neki nem kell zene a tánchoz. Fejébe már megy. Már jó ideje van neki mire táncolni, szerintem. All of our attractions are family friendly and available to children of all ages, just like our coffee. So, take a sip of our Oh Dear Diner organic coffee and let the adventure begin. Hold on for dear life on the Espresso Express. Oh! Soak in some local history at the Huatari Well, where two serial killers once hid the disemboweled bodies of their murder victims. It's not haunted. No. Come join Mocha Moose and the goats at our amusement park petting zoo. Just don't share your coffee with Jól the értem, goats. hogy ez egy vidám park Seriously, stop feeding our goats és coffee. kávé kollaborációs reklám. Take in amazing views Coffee from the bar. slow roaster Ferris wheel. Az I can almost see the Watery Lighthouse trailer park.
finish off at our beautiful gift shop where seniors and children under 10 receive a 9% discount on keychains and propane tanks. Welcome to Coffee World. We guarantee you'll have a great time. Itt most ez a szóvic, ez betette a kaput. És akkor ez itt van a trailer park? Ebbe a faluba? Hát, mondom, vagy az a camping site valahol mutatta. Sheriff Station Undiscovered Map. A lenti map. Lenti? Aha, az. Itt volt valami camping site. Hát át kell oda menni, hogy mutassa. Várjál, azt mondja goals. Track down the drive to Watery. Watery. Mi Azt gondolom, az lesz az alsó map. Oda kell vezetni. Várj, hogyha oda megyek az autóhoz, nem visz el egyből Waterybe, csak úgy magától, nem? Valószínű. Ti mi a tökömet csináltok itt az autóm körül? Húzzatok már a picsába. Ez nem az én autóm. Hol lett az én autóm? Fejt parkoltál, nem? Ó, Ez a fekete. szerencsétek! Ez csak egy teszt volt. A Watery akkor ez egy teljesen új helyszín. És sötét van! Festeledett, milyen jó, mi? Milyen fasz, hogy 0-24 sötét van. De most ha minden igaz, benne, akkor megint én fogok lövöldözni, igaz? Ha a tendencia marad. I need to check this out. We need to find the cult. Anyone we meet here could be a member. And this Scratch guy. The evil doppelganger? Must be true, or else this guy can't write for shit. The quality of his writing aside, if this page turns out to be true like the rest have, this could be a breakthrough. We might solve this thing before backup even arrives. Yeah, but they're taking their time, so just be careful out there. Meanwhile, I think me and Wake will have a chat. Maybe I can shake something loose. Casey addig közben elbeszélget Wake-kel, tehát hogyha most itt váltani fogunk a valóságok között, akkor valószínűleg ez közben fog történni a Wake-kel történő interakció. The page placed me in a trailer, somewhere in Watery. Pont ezt beszéltük tegnap a Bandével, hogy a Bande még ebben a játékban a tutoriálon kívül egy rohadt golyót nem lőtt ki. Én meg már azok megküzdöttem Nightingale-lel, megküzdöttem a izéval. Rakás pöcsarcúval. Várjál, nekem valami trailer park kell, igaz? Amúgy nagyon durván néz ki. Hogy milyen faszán néz ki ez az egész? Ja. Jesus. Ez, amikor így a tó mellett leszáll a köd, az nagyon jó. Igen. Hello. Do you have a second? Fogadjunk, hogy egy bunkó paraszt ez. Valhalla. Nursing Thor and Odin are not here. They are old. Thor és Odin nincsenek itt. Sorry, no, I wanted to ask you about something else. Thor és Odin még élnek? 13 év telt el. Lehet már nem. Can you point me to any trailers around here? Sure. Amúgy azt hittem egy pöcsarc lesz, de nem. Segítünk. Azt kell nekünk. Ilmo Koskela owns it. Owns many things in town. And where is Ilmo? I saw Ilmo and his brother at the bridge. Well, what used to be the bridge. Ez benne volt a trailerben. Igen, nekem is rémlik valami. Do you live around here? I live in Bright Falls. You've seen me around. I am Mr. Blum. You call me Vladimir. I work at a nursing home.
You call me Vladimir. Amúgy For old szerintem people. illik We are rá. on day trip, music, sauna, the good times. I bring them here in the bus. The elderly are very important. And it's a very nice De akkor ez a place. Valhalla Nursing Home, ez itt ebbe a jelenbe most ez nem egy elmegyógyintézet, hanem csak egy öregek otthona, ha jól értem. Vagy elmegyógyintézetre egy szebb szó. Az az izé, a janitor. Tényleg! Okay then. Catchy tune. Istenem, de még a ruha is ugyanaz! Excuse me. Do you knock up? Hush! Artie's in the middle of a show. I wonder if I'm the first FBI agent to ever get shushed. Hát bazzeg, azért prioritások. Na jó, menjünk. Itt nem akarok zavarkolódni, meg ilyenek. Itt térkép, szerintem ez alapján el tudunk jutni oda, ahova el szeretnénk. Trailer Park, ugye? Lighthouse-t mondott? Aha, ja. Csak az a trailer parkon. Csak tudod mi a probléma? Szerintem ez itt nem véletlenül van átfirkálva ez a híd. Igen. Az volt a trailerben, hogy ott el kell menni jobbra az ösvényen. És ez nem trailerben, ilyen kis teaser videóban. Tehát ott a csávókkal beszélhetsz, és oda küldenek el, mert leszakadt a híd. Itt jelzett valamit a térkép, nem? Szemben van valami. Ez. A trailer park. Ilmo Koskela. He's that tour guide we met at Cauldron Lake. Mom's family was from Sweden. I've always imagined it kind of like this. Saunas, lakes. Seems nice. Mennyire faszán néz ki ez a hely. Enjoying the sauna? You bet. The steam is amazing on my creaky old joints. I'm just waiting for Ati to wrap up his show so we can crack open some beers. I've read that taking a Ez sauna az élet. preventing dementia. Yeah, and so is beer. Ever heard of the cult of the tree? Half deer, half man monsters? Oh, sure I've heard of them. They're the reason I can't risk taking walks in the forest anymore. If one of them shows up, how am I supposed to get away? I can't run with a bad hip. I'd be killed for sure. I could maybe use my crutches to defend myself. Do you think that'd work? You're the professional. Probably smart. Szerintem, hogyha jó, egy jól irányzott ütés a halántékra, tökéletes lenne azokkal a botokkal. Lába egy kicsit kékek, lehet már fázik. Amúgy be tud menni? Mármint, hogy... Azt a kurva... Tényleg egy kicsit hideg lehet, bár nem tudom mennyire érzi. Lehet már elhaltak. Lehet. Road closed. Nem lehet csak úgy behuppanni egy-egy autóban, na jó van. Hello? Nem? Akkor beszélni kell még valakivel, vagy most várjál? Ask around about the trailer. Akkor még beszélgetni kell. Ő nem akar beszélni. Senki nem akar annyira beszélgetni. Ő biztos, hogy tud valamit a trailerre. Ránézek és látom. Ez mi? Ez valami kaja, nem? Na mikor hagyja már abba az éneklést? Mármint, hogy nagyon fasz az előadás, de hogy így... Hát visszatapsolták. Ellen Wake-ről énekel. Az Alice házába találtunk egy verset, lehet ez az. Csak itt most vikingül énekli. Ez az
Ez az a park, amiről szó volt a hotelben, vagy mi. Itt valami sea creature-ről beszélnek, valamilyen szörnyről, ami a tóba lakik. Watery saját Loch Nessi szörnyéről írnak. Pletykák. Ez mi? Ezek a halottak. Mert valami Departed volt a nevében. Micsoda Departed? Lumi Murt. Hol lehetett a Departed-et? Akkor az lehet, hogy csak a dalszöveg volt. Amikor pont rázumolt el, akkor írta, hogy Departed of valami. Ja. Employees only. Még rádióban is ez megy? Itt ekkora sztár ez a janitor? Ez egy ilyen szép cucc. Aha. Ja, itt lehet switchelni reality. Rest easy, buddy. És simogatja. Tudom mi a fasz. Az egy régi kávéfőzőből van csinálva ez a lámpa? Aha. Egy kis kotyogósról. Lehet, hogy ő tud valamit, nem? Úgy néz ki. Nem tud itt senki semmit? Úgy mindjárt elindulok a picsába magamtól. Oh, you rascal. What have you been up to this time around? There's only so many times I can keep fixing the same hole. Hát mondjuk, hogyha azt az egy pontot ütött kalapáccsal, elég sokáig el leszel itt. How'd she get loose from the mooring? I hitched her up so securely. I swear this vessel has a mind of its own. Eszkaránd. De mit eszkarándoljak? Nem baj, ha ezt kölcsön veszem? Miért tartotok az udvaron egy irodai rekeszbe lőszert egyébként? De igazából a térkép megvan. Most, hogy én itt most mit kérdezgessek még, azt nem tudom. Azokat ott. Lehet, hogy őket kell megkérdezni, hogy akkor most... Hey, Saga! Aha. Over here! Hogy lehet, hogy itt mindenki Hey, ismer Ilmo. minket? Ő How did Ilmo. your walk in the woods with Steven go? Another satisfied customer. Ők az Amusement Park alapítói. Review on the webpage. A Vidám Park, Back in Watery akik a Saga. reklámban voltak. Everyone in town missed you. Super nice to see you again, Saga. They act like they've known me for years. Igen. This keeps happening. Ja, hogy Saga őket nem ismeri, csak ugyanaz a szituáció, mint a faluba volt a recepciós csajjal, a Rozzal. Ők ismerik, de ő nem ismeri őket. Yeah. Are you familiar with the cult of the tree? Yeah, we always thought it was an urban legend. Kids drawing creepy symbols to scare each other, but now it's gotten pretty damn real, huh? It's terrible what happened. We're all in shock. Well, we're looking into it. Hoping to get things back to normal soon. We're all for that. As normal as it ever gets around here. You own the trailer park, right? Mind if I take a look inside? Yeah, I'm pretty sure the owner of the Watery Lighthouse Trailer Park, me, can help you with that. It's good to have. Nem tűnt olyan magabiztosnak abban, hogy övé ez a trailer park. Nem tudom, hogy miért hazudna egy ilyenről. If this is your way of getting out of any outstanding bills, don't worry. They've been handled. Must be hard coming back to where you and your little girl lived. It's like they remember a different reality. Is the horror story messing with their memories? Vagy a tiéddel. Szerintem az van, hogy a csajt reszetelték az írással, és most azt hiszi, hogy más élete van. Lehet. Fura minden esetre, hogy mindenki valami kislányról beszél, de nincs lánya. Vagy van, de hogy nem élt itt soha. Lehet az eredeti valóságban lánya volt és meghalt, csak írtak neki 2 fiút most. Ja, We even had a real moose until recently.
Plus, right next to Coffee World is the workshop of our own Kalevala Knights Motorcycle Club. We're busy building the floats for the Ezek ilyen mindenesek konkrétan. Van vidámparkjuk, kávé cégük, mi az? Mi volt? Motoros klub. Motoros klubjuk. Beszélgessük a reklámaikról, zseniális volt. Az a baj, késett a hang, de amúgy azok kívül minden fasza volt benne. Our goal is to both entertain and educate local viewers about the fine products and services we provide. And Yako here really comes alive in front of the camera. Really. Fuck off. I'm just there. Hogy élte azt a reklámot, Jakob? Not sure what Ilmo's excuse is. Hey, Nagy I'm forma. a writer, producer, co-lead, director. Do yourself a favor and check them all out. De ha még egy ilyen fostom szóviccet meghallok, fölnyomom a revolveremet a seggetekbe. Ezt most... Ja nem, nálam nincs is revolver. Akkor ezt a shotgunt, ami a hátamon van. Hello! Te most éppen javítod ezt a hidat? Ezt az áradás okozta, ezt hogy lebomlott a híd. De amúgy a víz sok mindent el tud intézni, úgyhogy nem olyan durva ez. Úristen, mennyi case. Case closed. Ez az ellenes case. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Amúgy ez tényleg érdekes, hogy Nightingale meg Ellen között mi az összefüggés? Wake says the story will change reality around us. If that's true, then I need to know what's real and what's fiction. Jó, tehát ugye Ellen mondja, hogy a történet közben íródik, miközben mi így vagyunk a valóságunkban. És hogy mi az igazság, és mi a fikció, a kitalált dolgok. De hát amit kitalálnak és megírják, az onnantól valóság. Yeah. Tehát, hogy annyira nem elhatárolható ez a kettő dolog. My Life in Watery. Ehhez csatlakozna még Rose is. Ő az, igen. Logan's part in the story. Logan is not dead. Akkor van egy lánya, ez most fix. Logan. Ő az. Logan a lánya. Igen, igen. Ezt az elején már így kapizsgáltam itt. De most ez már kiderült, hogy fix info. Mik vannak itt? Azt mondja, Wake, the cult could be followers of Scratch. They have a clicker after all. Okay. Who's involved? Cold goal. Nightingale only victim become monster. Why? Mit akarnak a clickerrel? Good working with for someone. Az előző játékban a clickerrel klikkelte ki a nénit. A valóságból. Vissza a sötétségbe. Nem? Aha. Akkor lehet, hogy a nénit akarják visszaklikkelni a sötétségből. Think. Bocsi. Ja, ezt nem olvastam, mi volt ez? Reminding cuttings that victims are like animals. Cult psychology. Ott a maszknál. Aha, igen. Yes. Dehumanizing their victims. They are predators, their victims are just prey. Tehát nem tekintenek emberekként azokra, akiket így elkapnak. Mint például a Nightingale is. Jó. Writing part of ritual. I think I wrote them up. I remember writing an endless amount of pages. If
Wake is the origin of the pages, then no cult connection. Unless the cult is working with Scratch. Igen, ez egyre gyanúsabb, hogy Scratchnek dolgoznak a kultisták amúgy. Elmo thinks the cult is just an urban legend. Ilmo nem hisz Or does he? a There szektában. are things that go bump in the night. It's all true. It's all true. Sound the alarm, brother. Gather the troops, brother. Yako, the shadow of the forest is creeping closer. Még tudnak It's valamit. an urban legend at all. They understand it's dangerous. Akkor miért mondják azt, hogy nem gondolják azt, hogy ez Elmo made vagy it tényleg sound like valós? I lived here. Does he really believe that? Light, laughter, and love will guide you home. Saga and her daughter. Oh boy. Happy faces raise property value. Family comes first, Ilma. We take care of her trailer while she's gone. She's one of us, Yako. Her spare key is safe. Ez Sagának a trélere, amit most Brothers have keresünk. happy memories of me Ő living lakott here. itt a lányával. This must be the story affecting them. I'll play along for now. Tényleg igazad lesz. Szerintem Saga ugyanúgy elfelejtett dolgokat, mint Ellen. Yeah. There's a trailer park called Watery Lighthouse Trailer Park. A trailer park is a good place to look for a trailer. Keep it simple, What Saga. Ilmo knows? Ez a kérdés. Tehát Ilmo azt tudja, hogy mi valaha ott éltünk. És hogy tagja vagyunk ennek a közösségnek. Amúgy azt néztem, hogy ez a profiling, ez tulajdonképpen egy ilyen emberismerő a csaj. És hogy kitalálja, hogy ki mikor hazudik, meg ki mikor mond igazat. The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake. And the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance? Ez az amúgy. Faszért kellett horror történetet írni Ellennek. Most itt szopat mindenkit. How does the story change reality rules? Tehát amit a Dark Place-ben írsz, az valósággá válik ebben a realitásban, amiben élnek most Casey meg hogy hívják? Éppen elfelejtettem a csajt. Saga. Igen, Saga. Tehát az ő valóságuk úgy változik, hogy ahogy írják a sötét szobámba. Vagy Dark Place-ben. Dark Presence, ez része a Dark Place-nek. És akkor flashlight seems to weaken the taken. Light and the dark presence. Inside a bright light, Saga felt safe, like nothing could hurt her there. Jó, ezt tudjuk, hogy nem szeretik a fényt, tehát ez full egyértelmű. Scratch and the dark presence are interchangeable. Tehát olyan dolog a Dark Presence, ami nem változtatható meg. Jól értem? When the Dark Presence looks like Wake, it goes by the same name Scratch, an evil twin, but it's a bit convenient. I'll keep an eye on it. Lehet, hogy skizó amúgy, Wake? Lehet, hogy amúgy skizofrénnek simán elmenne. Yeah. Most gondolj bele, amit a másik formájában csinál, arról ő nem tud. És elfelejt dolgokat. Yeah. Simán lehet skizofrénia. De volt az a szín, amikor fejbe van lőve. Igen. Akkor lehet, hogy fejbe lőtte magát, de
nem halt meg, és akkor két személyisége lett. Lehet.